Na, hello, hello. Szervusztok. Üdvözlök mindenkit ezen a csodálatos szerdai délutánon, mint eddig már egy pár hete. Csá, és hello. Szia Kireza, hát neked is szia. Köszönöm szépen ezt a kedves üzenetet, de nem is késtem sokat, csak egy 5 másodpercet körülbelül. Úgyhogy nagyon gyors voltam. Szóval, újra itt vagyunk egy csodálatos szerdán, egy csodálatos Witcher szerdán, ahol folytatjuk a történetet. Múltkoriban ugye nem sokat haladtunk azért a sztoriba szerintem, de most majd tervbe van, hogy akár még azt is folytathatjuk. Te jó ég! Ja, szia Kireza, amúgy kösz, kedves tőled, hogy ezért köszönsz is, megtisztelő. Szóval folytatjuk a Ciri felkeresését majd hamarosan, de még valószínűleg előtte kis mellékküldetések lesznek, de majd meglátjuk. Benyomom a folytatást, hogy megint ki lesz írva, hogy mi volt kb. A sztori, aztán megnézzük, hogy mi a helyzet, mert nem sokat néztem meg, az sem. Ó, szia Nóri, hello, hello! Neked is szép délutánt, vagyis hát neked inkább még csak delet kb. Úgyhogy egészségedre az ebédhez. Sziasztok! Na nézzük! Searching for the witch Ciri had quarreled with, Geralt ran into an old friend, Kira Metz. Sorceress told the Witcher about a masked mage. Ciri had seemed to taken shelter in his hideout. The Witcher set off to find it, with Kira in tow. Ciri had never reached the elven mage, yet the wild hunt had. The ghostly retinue was one step ahead of Geralt, or so it seemed. The Witcher felt that all was lost, until Kira gave him a new lead. The Crones of Crookback Bog. Ja, hát igazából a főküldivel eddig jutottunk el az előző részbe, hogy ott ugye a barlangba lementünk, és akkor hogy ezeket a fúriákat kell majd megkeresni, csak aztán elkezdtem inkább összeszedni a kis kérdőjeleket a térképen. Egy másodperc. Nagyon jó. Na, mehet is a dolog. Ja, 3-4-1. Hát akkor kb. Jól számoltam, 6 óra van akkor. Mármint eltérés. De itt amúgy is 6 óra van. Szóval, itt hagytam abba, a múltkorit, mert azt hittem, hogy ez egy kis falucska, és mondom, akkor ott hagyom abba, de hát ez nem egy kis falucska, mint látjátok, hanem egy, mit tudom én mi ez. Itt van pár random ember, akik imádkoznak. Na, akkor nézzük meg először is a küldiket. Ugye itt van a 2 küldi, amik ezek lesznek a fő küldetések. De még előtte van-e valami más? Ugye ezeket a gwinteseket nem fogom megcsinálni. Ez a páncélkovás még egy kicsit valószínűleg korai lenne. Ez a 24-es, 7-esek vagyunk, majdnem annyi. Viszont ezt meg tudjuk csinálni, ugye a varázslócsajjal. Hát ezt is, ezt még a bárónál vettem fel. Itt így boxolni kell, gondolom majd. Ja. És ezt sem fogom megcsinálni, szóval igazából ez a 2 van, amit itt meg lehet. Jelenleg, aztán majd lehet találunk párat. Meg van a Witcher megbízás. Ez a sikoltó, amit még 2 streammel ezelőtt nem sikerült megcsinálni, mert simán megölt a faszba. Bár nem. Szerintem az már meg lett múltkor. Akkor ez nem is tudom, hogy melyik. Na mindegy, hát ezt is megnézzük. Jó. Azt a teszteltet Kireza, hogy frissítettem azt a funkciót. Vagyis hát parancsot. Haha, és igen. Jó, szóval ezt meg tudjuk nézni. Itt ezek meg még kurva magas szintűek, szóval igazából ez a 3 küldi van, és ha addig nem találunk újat, akkor utána megyünk valamelyik fő küldi szállal tovább. Úgyhogy igazából tök mindegy melyikkel kezdjük. Legyen ez a Witcher megbízás, nézzük meg, hogy mennyire húzós. Ja, mondjuk meg is nézhettem volna, hogy merre kell menni, mert akkor el tudunk gyors teleportálni. Jó, hát Hollószírthez el fast travel-özünk, szép magyar szóval. Na gyerünk, Geralt, repülj! És nem is emlékszem, ez melyik volt ez a küldi. Ugye kiderül. Napra kész? Hát igen, kurva nehéz volt ezt az egy dolgot frissíteni. De sikerült! Na nézzük. Visszajövünk a báró birtokába.
És már itt is vagyunk. Greetings. Yeah? Az intróm is új, valóban. Mondjuk sok változás nincs benne. Az egész igazából hasonlóan néz ki, kicsit a szöveget megváltoztattam már, tetszett az előző. De egyébként az outróba is lesz egy újdonság, amit még nehezebb észrevenni. Ha valaki kitalálja, akkor az majd kap tőlem egy, nem tudom, valamit. Egy pacsit. Wow. Na nézzük. Tessék, itt a szerződés a sikoltóról. Heard you have a problem. A monster you call a shrieker. Aye. Prowls about it does. Snatches cows and goats mostly, but it won't scorn a man if it runs into one. Borzoi, huntsman under the old lord, well, he said enough's enough. Claimed he'd put a stop to it, drive the beast away. Nem sikerült neki. Took a hatchet. Laid an ambush for the shrieker beyond the moat, where the fields start. It's where we found him. Guts stretched over the crown of a tree like gossamer. Took half a day to collect the parts. Put him in a grave. Túl kevés a jutalom. Hát akkor próbáljunk már meg kicsikarni velük egy kis pénzt. Hát, I'll need you to cough up a bit more coin. ott is van. Az már valami. Na de hát ez... Próbáljuk meg először a max-szal. Geci. Hát mondjuk elég sok betöltődött. Hát akkor jó van, te is majd szétterülsz a fán. Mint takony. Az neked jó. Próbáljuk meg kettőt. Mi van akkor, hogyha nem tudunk megegyezni, akkor örökre elköszön és csá. I suppose I can add that. You are risking your neck for us. Bazzeg, kérhettünk volna többet. Na mindegy. High time a professional took a look at this shrieker. Anyone around here know more about the beast? Na most megint mehetünk valaki az, aki tud róla. Borzoi's son Simcoe does. Saw the aura with his own eyes. But you might find the lad hard to chat with. Erről kérdezge. Still mourns his father, methinks. I see. Where'll I find him? At my homestead. I took the tyke in when he lost his dad. The mother passed long ago. Na, legalább milyen kis kedves. Szóval... Meg kell vizsgálni a helyszínt, majd ahol a szörnytámadás történt, és utána beszélni kell a szemtanúval. Hát jó, beszélünk akkor először vele, igazából. Nincs túl messze. Ja, hogy itt van hátul. Áhá. Logikus. Szavasz. Basszus, én kis pici. Let me be. Calm down, I just wanna... Go, I said. Mármint mire gondolsz, kérdezem, ez, hogy nem biztos, hogy a többet is megadják. Mi? Bosszút akarok állni az apámért. I want to avenge your father, but to do that I gotta know what killed him. Shrieker killed him. Don't you know? That name doesn't mean much to me. Describe the beast. Tell me what it looked like. Something like a rooster, but huge, with a lizard's tail. I heard Ruffler barking in the woods. Ran to see what you were on about. There were Dad, in the bushes, a hole through his belly, and he were moaning, screaming. I wanted to help, but how could I? How? Hát sehogy. Kölyök. Nem, hát Isten, csak nem leszünk el. Nem arra értetted, de arra értettem. De azt vágom, hogy nem biztos, hogy megadják a többet, de hogyha most így annyira sokat kérek, hogy betelik az a csíkjuk, akkor azt mondják, hogy szavasz. Nothing you could do for him, kid. Beast has to die, that's all. Leave it to me. Take care, kid. Ja. Hát annyira sokat nem tudtunk meg, bár még azt megtudtuk, hogy kakas, gyíkfarokkal és csahol. És szétcsap mindenkit, aki a közelébe kerül. Na, és mi van? Ja, ezt hittem, a csávó jön utána. Ja, jó. Hops, bocs. Na, most megnézzük a helyszínt, jó, úgyis ez van kijelölve. Szóval itt nem tudom, hogy ki tudunk-e menni, szóval erre kéne menni.
Ja, ott írja is. Akkor viszont jött az is. Nyilván, hogy mögöttünk vagy, te paci. Ja, hogy nem emlékszel rá, na hát ez az, én sem tudom. De azért köszi. Köszi. Got their asses whipped like a Novigrad whore. You surprised? They tried to dance with. Na basszus, tessék itt egy újabb mellékküldi. Ajaj, csak gyűlnek, csak gyűlnek. Meglátjuk hányas. Stand and do! I Édes eleje. challenge you! Stöljük meg. Boots a bit big, maybe? Careful not to trip. Hold De that, say. becsicskítottuk. I am Rundvid of the Small Marsh, bound by a sacred oath Oh, that's rough. My sympathies. to honor Maid Bilberry, fairest of all maids I know, by dueling 100 knights to the death. Now, draw your sword post haste, for I've 99 left after you. Pont mi vagyunk az elsők. Why are you challenging me? Don't recall doing anything to offend the maid Bilberry. Well, why? Then swear. Swear! Maid Bilberry's the most loveliest of all. Thing is, I've never laid eyes on her. Aha! Ah! I shall wash your scorn away with thy Mi a blood fasz? fiend. Ez bolond. Stand and fight. Jó, hát akkor megöljük. Hú, bazdmeg 9-es. No, I yield. Ennyi volt. Azt hittem Fair tovább enough. fogok verekedni. Yes, luck stood with you. Szerencsém volt, But kétszer the next ütöttem time rá we aztán. Jaj, ne, jaj, jaj. Challenge me again. Raise your hand, draw your sword, look at me the wrong way, and I'll kill you. You so sure of that? Na, akkor gyerünk még egyet. Yes. We shall see. Na, még egyet. Nem lehet. Oh, kis keci. Kardizsünkben szedünk inkább virágot. Ez megnyugtat. Bolondsája. Miért van itt ennyi virág? Mindig azt akartam, hogy ha eltűnik a minimapről a virágjel, akkor... Na, most jó. Ennyi volt. Akkor hagyom abba, de mindig jött elő egy új. Na gyerek, eszeg, menjünk, már megint nem megy a nap, hát ez hihetetlen. Go, go. Jó, ez a küldi legalább nem volt vészes. Nem mondjuk semmit nem kapunk érte. Legalább kifoszthattuk volna, vagy valami. Na, hol van az a sikoltó? Nézzük meg, hogy miket csinált. Hopp, egy kutyus. Muzzle's caked in blood. Didn't give up without a fight. Hát igen, nagyon jó. Hopp, itt a nyomok. Tracks are irregular here. Monster must have started staggering. Was wounded most likely. Nem túl erős lovag, micsoda támpont. Először azt olvasom, hogy tampont, mondom mi? Mi köze van ehhez? De kinek? Annak a áponya valakinek? Monster Szörnyű blood. vér. Ezt is le fogjuk tudni győzni egyedül, vagy most ez kellett volna még valami? Még azt se tudjuk, hogy milyen szörny, nem? Hol találunk még valamit? Hopp, tóba ment bele. Úristen. Itt vége van a nyomoknak. Vagy most itt visszafele kellett volna még valamit találni? Nem, ez már meg volt. Igen, aha, ja, ott, aha, ja, értem, jó. Ez ugye szembe jön velünk. Vigyázz, Geralt. Itt egy bokor. Ez most akkor... Erre megyünk. Ja, itt erre, igen. Még egy bokor. Még egy bokor. Na milyen volt ez? Milyen volt ez? Na, itt Tracks már lead to the nagyon cave. The cockatrice. de jó. Mi?
Most, hogy beazonosított a Geralt barátunk, így akkor most már tudjuk azt is, hogy... Aha, itt van. Jézus ereje. Szép ne van. Volt én nekem 8 üszőm, abból 5 tejet is adott. Azt feltűnt ez a kukorix a közelbe, és most már csak néhány húscsíbók maradt az üres mezőn. Jetro Pindali paraszt. A bolond babonaság szerint a kukorixok, akárcsak a baziliszkuszok a puszta tekintetükkel képesek ölni. Ez teljesen képtelenség azonban, a kukorixok tekintete semmivel sem veszélyesebb, mint a dühös libáé. Sokkal inkább vigyázni kell éles csőrükkel és hosszú farkukkal, amit egy gyilkos hatékonysággal suvogtatnak. Na, mékas bomba, drakonida olaj. Tényleg kukorix, hát az amúgy ja. Nagyon találó. Árd. Ezzel tudjuk ellőni, nagyon jó. És akkor mi ez? Drakonida olaj. Gondolom nem lesz olyan. Van mékas bombánk? Nem az van? Mindjárt nézzük. Nem ez, nyilvánvaló. Ha nem ez. Na. Hát akkor nyilván nem az van. Passza. Szerintem azt nem is fogunk tudni csinálni. Csak túlpörgettem. Itt is van. Ott a mékas. Bám. Hát, lófasz nincs hozzá. Nagyon jó. Esetleg olaj. Hát... Nem is tudunk olyanat csinálni. Honnan a francból kéne annak meg lennie, de most komolyan. Azt. Na jó, mindegy, nincs. Ezek még mindig nem tudom mire jók. Hát ezek csak kaják. És... Hát elátkozott olaj, majdnem. Ugye ezek az olajak is újra töltenek? Ha meditálunk. Álló képesség, regeneráció. Hát... Az mondjuk kurva jó. Ez a fecske se rossz. Az nem tudom. Még a kukorix, az gondolom az ezüst kardra kéne. Úgy. De ezt folyamatosan meg lehet olajozni, ez tök jó. Na jó. A többit meg majd betoljuk. Menjünk a barlangba. Hoppá. Ja, hogy itt a barlang. Aha. Van kicsi, észre se vettem. Jó. Úristen, előre félek tőle. Ja, de várjunk ott... Ja, számom az is. Na bazd meg. Mit mondok mókásan? Mit mondok mókásan? És mi... Íget, mi van itt? És mi cuki? Hol ez a bánatos kakas? Íget is fasz. Segítség! Segítség! Hát én jobbról hallottam. Hopp, ez micsoda. Aranypízek. Ilyen. Legalább, hogyha megzabál minket, akkor jól feküdjük meg a gyomrát. Hát de most kajak, hol van már? Nehogy már ez is... Nehogy ez is jumpscare legyen már, faszom. Tuti fölöttünk van és ránk fog ugrani. Ezt most mondom. Vagy nem. De ott olyan gyanús ez a felső rész. De itt mutatja. Ja, hogy most valamit meg kellett volna nézni. Van, elveszem az összes aranypénzt. Ezt is mikor fogjuk tudni beváltani? Ki tudja? Na jó. Majd basz meg. Ott van, hát... I'm about to leave. Bomb should smoke it out, though. Jaj, ne. Ott a számom, hál az égnek. Számommal is el lehet űzni, csak majd jól kell oda célozni. Viszont akkor itt addig körül tudok nézni, hát ha itt nem támad rám. Mondjuk ennél azért nagyobb szenzációra számítottam itt. És komolyan nincs itt semmi. Bázd. Remek. Ez most mi a faszom volt? Jaj, most eldobálom a bombákat. Nagyon jó, akkor most meditálunk. Ezt most nem tudom miért csinálja. What the fuck?
nem a fákja volt beállítva egyébként? Ja, az előbb nézegettem a bombát és azon maradt. Na, legalább most, hogyha oda bemegy, akkor kapja. Na jó, akkor meditálok. Holy shit. Tökre azt hittem, hogy... hogy a fákján vagyok. Miért nem tehetem ezt, nem az fel? Most miért nem tehetem ezt a szopat? Ja, de számom is jó. Ó, hát azt megnyugodtam. De most hogyan űzzem ki? Most szívak. Nem tudok oda fölmenni, bassza meg. És meg kéne dobnom azt a helyet, vagy mi a picsa van. It's not here. Must have fled through another exit. Gotta nab it before it gets away. Akkor fussunk! Legalább sikerült. Féltem, hogy ez nem lesz meg. Ott van! Én látom! There it is. Won't get away this time. Bassza meg, mit csináltam. Ez mi a bánat? Így néz ki a kamerám, hát ez... Mitől ilyen koszos, te jó Isten? Ez micsoda? Nem vesz elő kardot, garázsbástyánk, hogy mi van vele ilyenkor? Ez volt, ami jó. Nem, bázd meg, mi van már? Atya világ. Bassza meg, elnyomtam. Mi volt ez? Még nem sokáig kapja ezt a bénítás dolgot. Na, akkor benyomjuk a festést, és benyomjuk a villámot, és mindent benyomunk! Benyomjuk a röntbagyot is! Mondjuk ezt nem tudom, mi történik. Még így is. Hát bázd meg, hol van? És akkor le kéne lőni. Na, most már mindent. Most a fecske, a kaja együttesen se volt elég arra, hogy ne dögöljek bele. Hát ez érdekes lesz. Nem baj, akkor is visszamegyek. Még azt a vérzéses... Mi az? Guide-ot azt lehet meg kéne néznem, mert ezt tovább nyomtam véletlenül. Hid in the cave. Not about to leave. Smoke it out. Nagyon jó, és ez hol van? Igen, nem. Na, szóval. Itt volt valahol a vérzés. Vagy most ilyenkor az sincs meg, hanem vissza kell menni oda és újra kiírja, vagy ez most hogyan van? Na jó, akkor legalább füstöljük ki. No, először a fákja. Ja, oda kell. Ez majdnem. Vagy most megint rossz bombám volt. Ja, igaz. És az előbb nem tudom, hogy amúgy is lejött volna így. Vagy azért jött le, mert felérődtem majd, viszont nem találtam. Nem kapta. Az előbb azért szállt csak le. Nem, azért jó.
azt a mérgezést, ezt mivel lettem el? Na bazd meg, megint elnyomtam, hát ez kurva jó. Mivel nyomtam rá mérgezést? Rúnával? Inkább megvárom, míg leszáll. Azért benyomok egy hagymát és a biztonság kedvéért. Ja, hogy ez a fecske nem tartja nagyon sokáig, látom. Baszki, maradj már, nem. Na bazd meg, most hogy beleugrok. Jó, hogy 6-szor akkor a range. Tetszik. Ezt megint elkapott? What? Mi a fasz? Ez baj. De most már nincs fecském. Hozzám se ér, bazzeg, 6 kilométerre van tőlem és kapom. Hát ez is megint meg fogok dögleni. És azt kell kipróbálni, hogy ez mennyire sebzi. Szállj már, bazd. De ezt akármit csinálok, megüt. Mondjuk kapja. A baszki, ez kellene. Ja, mondjuk nem. Ezzel nem miért régett annyira. Azt hittem, egy kicsit egyszerűbb lesz megölni. Ó, most nem is ég, milyen pitch. Valamiért az előbb igen megnyullott. Amiért neki mentünk egyszer legalább. Na gyere! Szállj le! Szállj le, szállj le! Új, és rám rakta a vérzést egyből! Izomból sprintelek el és megsebez. Hoppot! Mindenben is elakadunk, ezt szeretem. Gába vérzés letelik. De most nem lesz túl jó. Egyszerűen folyamatosan tök. Nem számít, hogy nincs közönkben a vérzés, akkor is ránk majd. És ezzel vigyázni kell. De mi? Ez tök mindegy, hol vagyunk, ezt beadja. Ez kurva jó, csak most nincs más sepecském se semmi. Ugye elég szopás. És itt várni kéne, amíg feltölt az élet. Nem akarom megint újra kezdeni ezt a fightot. Elég sokat levisz ez a vérzés, vagy mi. Nyilván nem kapja.
harmadikat már nem merem beleütni. Mindig megütő is. Ups. És hirtelen azt hittem elváltottam. És várhatom meg megint egy föltöltsön. Jó, nagyon jó. Úristen. Ja, de most ez jó volt, sikerült. Azért. Ó, azt hittem nem lett meg. Na. Ebben meg is van. Ennyi. Elsőre. Kukorix gyomor. Ez nagyon bizalomgerjesztően néz ki. Kukorix tojás. Nagyon jobból kikeltünk majd egy kukorixot. Törp fejsze, erekje. És ott a trófea. Na, azt meg is nézhetjük, hogy mit ad. A törp fejsze. Mire jók az erekjék? De mire jók az erekjék? Ó, szegény. Bár mondjuk meg akar törni, úgyhogy bassza meg. Szuper. Na nézzük. Ja, akkor ezt fel... Ja, de itt van amúgy. Nem is lenne olyan rossz, elég nagy páncéltörő, meg a kritja is nagy, de hát ez még... Úristen, 14-es szint, hát bazzeg. Pippa. Ja, meg ilyes. Ja, meg a trófea. Itt is nem. Hol a trófea? Azt lehet csak akkor kapjuk meg, ha leadjuk? Gondolom. Vagy lehet, hogy ezt meg se kapjuk, mert a megbízó elveszi. Ez mi? Ja, a barna. Azt hittem egy szörnyfészek hirtelen. Visszamegyünk a híthoz, mert szerintem hátul nem nagyon lehet bemenni, de hát nem ugye kiderül. Ott lesz megint az a pali és verekedni akar velünk, hogy 100 embert is legyőzzön. Az ő kis áfonya hercegnőjéért. Hát nincs ott. Szomorú hírek. Mi? Let's go! Legalább megbosszultuk a kisgyereknek. Ez is van amúgy. Ja, meg hát egy zsarkpénzt nyertünk vele, de hát ez most nem számít. Greetings. Vagy yeah. Yeah. Tessék. Mi? Shrieker won't trouble you anymore. Ja, jó. Thank you, Is Master volt, az itt Witcher. bababagod. Your reward, tain't much, but as they say, take care of the pennies. Hát de hogy adjuk oda a pénzt, Thank you. komolyan. Any problems in the future, you keep me in mind. Ez a munkánk. Hát nagy már szívességből dolgozzunk. Hát ilyet? Gerált, hát... Hogy lehet? Na, jó, akkor Witcher megbízások azok megvannak, és akkor... Van ez a tomboló ököl, meg a... Kiremetsztől való meghívás, de szerintem... Ez a tomboló ököl, ez itt van, nem? Megnézzük. Nem itt van. Ide, hogy ezek így különböző helyeken lesznek. Aha, és hol van az utcsó? Fekete ágban. Jó, hát elteleportálgatok oda. Igazából. Bár mondjuk lehet meg kell csinálni ez egy másikat, és hát ha lépek szinte, bár nem hiszem, de... Ki tudja. Inkább akkor menjünk ehhez. Mert ez már... Tuti, hogy meg lehet. Not a problem. Send for Geralt. Oh, gyere, taló. Wanna try some goose foot? Supposed to taste like beans. Mit akar tőlünk a boszilány? Azon kívül. Aha.
Megint jön az este. Folyamatosan meditálgatnom kell, annyi most a bombák miatt is, meg a főzetek miatt se ártana. Nem csak azért, mert jobban szeretek nappal lenni. Nagyon jó, legalább kikiabálta magát. Feszültség, hopp, paci. Na, itt is lerabolhatjuk a növényeket. Verbéna. Itt is van. Ó, jönnek utánunk. Ja, pics, csak nem. Na jó, nézzük, hol vagy. Nyúl. Jaj, azt hittem még. A ház. Meg gondolom elő volt a bejárat. Igaz? Ez minden van már is helyen. Csak hirtelen nem vettem észre. Mert már megint este van. Na jó. The rats, why did he need them? Bloody rodents. Better to have stuffed them with a poison or crushed them into a pulp with a shovel, but no. Did you see what he did with them? What? Ez meg mit csinál itt? Kira, what are you doing? Geralt, you gave me quite a start. But nay, the mage, he says, bring me rats and healthy ones. Not something the cat dragged in. This the lamp from the elf's hideout? And what's this about rats? Nothing important. I'll explain later. Now tell me, to what do I owe the pleasure? És nem ő hívott meg? Aha. Mit kérdezzünk? Minek neked egy csodalám? Why do you want the lamp? You just witnessed why. To communicate with lost souls. Jó, és ezt akkor miért akarsz beszélni? Didn't know you were interested in that kind of magic. There's nothing wrong with it. Why'd the elf promise you the lamp? We traded for it. He needed powerful magic and sensed I was no common wart charmer. I brewed him a potion to delay nervous tissue degeneration, stave off memory loss or some such. Who'd he want to use it on? He didn't say. Tuti van, ami rosszra kell. Nem kérdezek rá meg a főre, inkább tudjunk meg tőle mindent. Például, hogy mit csinál velemben. So, bet you saw this question coming. What are you doing here? Let me think. Enjoying the country air? Admiring the unspoilt scenery? Or is it furthering the age-old alliance between the city and its breadbasket? No. I'm in hiding, Geralt. Blind to the state of the world? Don't you see what's happening? Nem pontosan ugyanezeket mondta, amikor átmentünk utána azon a portálon? Yes, that's exactly what I mean. Radovid's new pastime. Pursuing anyone with a whiff of magic about them. Witch hunters. Sound familiar? Murderers scouring the north from end to end. Burning books, hanging soothsayers, torturing herbalists. És akkor is megkérdezték, hogy miért pont velem, nem? Vagy nem? Szerintem akkor is megkérdezték. Picked a strange place to hide. I didn't pick anything. In the north, Radovid's men hunt sorceresses like fish in a barrel. Nilfgaard controls the south. Where was I to flee? Emperor does keep mages on a short leash, but he lets them live and ply their trade. Radovid and Emma differ in every respect except one. They share a deep hatred of the Lodge of Sorceresses. And I was a member. Jó, inkább vissza a lényegre. Changing the subject. Hát... De mintha ezt is kérdeztük volna Any tőle. news of your sisters from the lodge? None. We can't know too much about one another these days. It's safer that way. Even tried to contact one another? I've wanted to many times. But I've no way of knowing who would answer. Or who might be listening. Mármint ki volt a Witcher 1-ben, kire ez a szellem, akivel beszélt, vagy a Csajci?
Na jó, hát akkor kérdezzük a főküldit. Mentioned you wanted something from me. I did, and still do. The cursed isle on Lake Windammer. You've heard of it, I'm sure. The local peasants mumble incessantly about it, about the wraiths that haunt it. They claim none who go there return. I managed to. But while on the island, I did sense something strange. How'd it come to be cursed? That's what I don't know. I must break this spell, yet I've been unable to identify its source. Gondolom nekünk kéne. Gotta know something. Scraps. The curse is somehow linked to the tower where Serad, the lord of these lands, took refuge when Nilfgaard invaded. Claims in the village are that peasants, desperate of hunger, sailed to Fyke Isle to beg for food. Met their end there. It was a massacre. So, will you please help me lift this curse? You're so good at these things. Kösz. So the peasants who went to the island for food, this lord had them murdered? The villagers say he had them poisoned. A real gentleman. Kedves. Well, I never met him. But he certainly didn't seem such a cruel man, judging by what a mage from the Isle told me. A mage lived on the island? Did you know him? Where is he now? We were friends. Sadly, he died that day as well. Very few survived. Yet even those who escaped the Isle soon suffered agonizing deaths. Strangely, they did not seem to have been tuti poisoned. varázslat volt. És miért akarjam úgy feloldani? Why are you so intent on this? I'm not, the local peasantry is. The Isle, miss. You've got to lift the charm. You're a good witch, a great witch. There's no end to it. Ah, See, I thought you didn't care for the locals. The great witch you are. I failed to lift the curse, and they could conclude I'm not so great. Not enough to conceal me from the witch hunters and risk getting sent to the gallows themselves. What others think, your image, that's all you care about. The point is, listen, I didn't flee to these wilds just to stupidly get caught because some boar with grit under his fingernails grows annoyed with me. mégis jogos. Akkor csináljuk. All right, I'll help. I knew you'd find it irresistible. Naturally, you'll need to sail to Fyke Isle. Fine. What then? Természetesen. Well, the spirits who wander the Isle, you must establish a rapport with them. Don't know how, but they could point us in the direction of the curse's source. Think they'll be willing to chat? Of course, provided you take my magic lamp with you. I shall let you keep it afterwards in appreciation. You'll find it quite useful, I'm sure. Hát erre kíváncsi leszek. Új lakap. Nagyon egy csoda lámpa. Can't you just come with me? I tried to go to Fyke Isle once. Thought my head would burst, the curse's magic was so strong. Akkor jól fogjuk érezni magunkat. Nice of you to send me there. I experienced an acute nasal hemorrhage. You stand to endure a wobble of your medallion at most. At Aretusa, they trained me to detect even the subtlest magic pulses. This was like getting smacked across my haunches with a grain flail. Funny. Thought you'd go in for that sort of thing. Take my boat. I left it on the lake shore near the village. Should be fit to use. Provided rot hasn't eaten it, as it seems to eat everything here. How's the lamp actually work? I mean, do I just rub it, or do I have to do Megtörtölem. something Mi ez egy dzsin lesz magical? belőle? You needn't even rub. Just place it where you find bones and hear whispers. I suppose I should warn you. It might not be the most pleasant experience. Ja, kösz, hát Figured ezt as much. sejtettem. Tell you all about it later. Maybe skip the drastic bits. You'll need to do neither. I'll give you a Xenovox. It's a bauble that will let us speak over some distance. Hoppá, egy korabeli mobil. You will tell me what you see, and I shall tell you what to do and look for. Jó van, oké. Csicska hopp style. Never heard of a Xenovox. It works just like a megascope, but is far more portable. Think of it as a magic box that talks. Úristen. They hard to build? Extremely. That's why they're so rare. I certainly couldn't build anything like it. So no chance these Xenovoxes will catch on with every mage using one? Not the slightest.
Oké. Na, itt is van, honnan szedted. So, where'd you get the Xenovox? Found it in the mine along with the lamp. Thought it was part of the lamp at first. Didn't realize what I'd actually found until later. Think it belonged to the elven mage? Clearly. And I didn't even know the elves used them. És nem tudják ezen keresztül hallgatni, hogy ilyenek? I need to know anything else before I go? Gyanús. No, that is all. Jó, kösz, csá. Oh, go already. I can't wait to see what you discover on Fire Kyle. Just be sure to come and see me afterwards. And Ja, hát kurva kedves ez. Geralt. Ja, jó. Thank you. Hát ezzel sokra megyünk. Pénzt gondolom nem fog adni. Küldetéstárgy. Készíts elő használható a felszerelés panel megfelelő helyére téve, aztán választ ki gyors elérés menüből. Ja, hát igazából ugyanúgy kell használni, mint a bombákat, vagy ilyesmi. És akkor itt lesz a csodalámpa, fákja, minden. És ez a beszélő cucc akkor nem kell. Gondolom nem. Aha, és akkor ott le lehetne menni. Ja, hát igen, most itt vagyunk. Jó, oké. Megvan. Na. Most akkor... Miért a sámánosat hoztak ki egyből? Jó, az... What? Ja, ez volt, ja, jó. Ez a legfőbb küldi. Ez úgyis offos. De lassan már érik azt a szintet, hogy meg lehet látogatni Novigradot is. De hát először még akkor ezeket kéne majd, de... Most ide el kell mennünk. Aztán a tombolókkal még ezeknél tartunk. De nézzük, honnan akarja leszedetni az átkot. Ez a jó ember. De most meditálok egyrészt, hogy ne legyen este, másrészt, hogy visszatöltődjön nekünk minden. Szuper jó. Meg is vagyunk. Gyere, Lu. Come on now. De most a jó hely van bejelölve, mármint a hajó, remélem. És akkor oda a hajó. Na várj. Ja, ez a nyomon követett. Ja, mind a kettő nyomon követett, de nekünk most a közelebbihez kell mennünk. Faster. Ja, amúgy is ezt mutatta, jó. Jaj, azt... Ez jól néztem itt. Gyerünk, pac! Hát akkor nem megy fel a sziklán, nincs most kedve. Akkor körbe megyünk. Ott is a hajó. Remélünk nem ette meg a rohadás. Vagy rothadás. Hogy Csajci fogalmazott. Na menjünk. Szigetet, ha megkerüljük, akkor elvileg simán odaérünk már. Nincs olyan messze. Ez elég pusztulattáj. Nézd ki a legszebben. De se kell még befordulni. Megyünk egyenest a csodasziget. Ez meg ijesztő volt el, mint a mögöttünk lenne. Ups, van. Azt a utolsó pillanat. This Xenovox. Can I contact you with it, or is it one way? One way only, I'm afraid. You'll have to trust my feminine intuition. Your what? My feminine intuition! Wonderful. Nem azt mondta, hogy majd szólok, hogy mi van, és akkor ő megmondja, merre menjek. Hát akkor ez ennyi volt. Na hát várnak minket, de jó. Milyen kedvesek, hogy itt kijöttek elénk köszönni.
Rémlik ki reze. Na. Remek. Akkor majd, hogyha nagyon szar irányba megyek, akkor szóljál. Azokat az előbb is válaszoltam. What? I can't hear. Great, broke already. Sheesh, short-lived this magic. What did you say? There's some interference. You must be very careful. Most szivatja direkt. Most mi volt? Ki idegel ez a nő? Ki idegel? Anyám, bűzdémon. Mi a picsa van? Innen jön a hang. Hát hol van az a bána? Keci. Na mindegy, nem érdekel, sikítozzá. És valami olyan kéne. Megpróbáljuk mondjuk az iglivel, de szerintem kedvesen lesz. Az meg melyikbe vonzottunk. Az még jó. Ez kellemetlen lesz. De nem tudjuk szétszedni őket. Ez fölrobban még. Fölrobban jó. Szóval ugye csajt megtámadta valaki? Mi ez a sikít? Not good. Miért nem? Ezek full megdöglenek. Saját magát. De ez... Meg egy hát sikítozzon. Na, gyere át, ne szórakozz. Hoppá! Itt vannak bajok. Kicsit hátrébb megyünk. Na, ezért csak eltalálja Geralt úr. Na most kiszedünk egy csomó belsőséget. De ez a sikoltozás? Vérfagyasztó. Ráadásul nem is tudom honnan jön, vagy hát sejtem, hogy ebből a szarból. És elkapták a boszorkányvadászok, hogy mi történt? Geralt miért nem mozdítja a füle bocsács? Ezek már legalább nem olyan erősek. Most meg kell... Ja, egyszer erre hajóztunk. Tudtam én, hogy ennek a szigetnek még szerepe lesz. Na jó, menjünk be. Ja, hogy nem is ide kell bemenni. Aha. Megyünk. De milyen toronyba? Ez is megvan. Adjuk a picsába ezeket, menjünk. Ja, hogy ebbe a toronyba. Aha, itt már láttam, hogy miről van szó. Na baszki, menj. Na, nem lennének itt egyszerre ennyi. Jó. Ez legalább eléget. Töltöm ezt a kajász dolgot, azt hiszem többet fog segíteni. Vagy ez a hagyma nem annyira baszó. És ezért nem töltődik sok vissza. Mondjuk így, hogy csak így utogatok, akkor eléggé, csak harcban annyira nem erős. Na itt még van egy, öljük meg.
mielőtt még bajt okoz. Bár gondolom még a doromba is lesznek páron. Oké, mehetünk. Ó, itt is lesz egy gyors utazás, szuper. Hopp. Itt is vannak még valamik. Ez micsoda? Vízivanya. Ilyen létszik. Hú, az meg mennyi kiegészítő. Ezekből miket lehet majd csinálni? Petkány. Oké, és akkor most így. Most kell a kis lámpa. Nagyon jó. Ó, milyen jó fénye van. Place is full of rats. As many dead as alive. I think they're feeding on... Just Geralt, stop. You needn't be so detailed. Akkor nem a csajnak volt baj, akkor mi sikoltozott ezek szörnyek. De akkor mégis hal minket. Csak szokott. Lying here, quiet as a mouse, head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant now, sloshing around in his own blood and shite. Be nothing noble about him. Oh. Too quick a death they gave him. Ez fentről jött. Azt a kurva vágek. Where's that noble? Ja jó, azt már mondta. Majdnem lehet sprintelni. És gondolom, akkor megnézek mindent vele, hogyha itt vagyunk, de... Oké, nem lehet más csinálni, most le vagy fölmegyek. Where's that noble? Aha, jó. Ezt akkor megnézzük a... pincében. Szia Annika Viktor, hello hello, itt néked is. Szellem dumát, mert úgy frissül. Rich folk, doubt I'll ever understand them. Keeping rats in cages like rabbits. Let them out, maybe? Like to die of hunger if we leave them there. I'd sooner burn the vermin. Releasing them's not like to bring no good. Imagine the harm they'd do if they swam back to the village. Swam? Rats? How do you figure they'd do that? You needn't fret for them. Clever little bastards, clever than you. They seem sluggish to you. Got the mange, maybe? Oh, and that stench! Oké. Még ott följebb mutat dolgokat, de azért most már megnézzük itt is, hogy mi van. Bár lehet vissza kell majd... Úristen, bázzak, de undorító hely ez bánat. Tiszta ezüst, na mondjuk az legalább jó ilyen. Blood. Many must have died here. Ó! És azt amúgy jelzi majd a map, vagy valami szöveg, hogy használhatom ott a lámpát, és akkor valami kiderülhet, vagy ezt így most mindenhol világítanom kéne vele. Meg mikor tudom már beváltani az aranyaimat? Erre várok már 1000 éve. Tiszta ez is, nagyon jó, ez is jó. De rossz, nem lehet vele spintelni. De most elvég majd mindent megnéztünk. Where's that noble? Meg kell még nézni, hogy ezt kimaxolom. Lying here, quiet as a mouse, head split open like a rotted Én az előbb azt hittem, hogy befejezte. More like a peasant now, sloshing around in his own blood and shite. Be nothing noble about him. Too quick a death they gave him. Should we make Ja, hogy a másikra nem világítottam, és ezért az ő szöveg nem He's not the end of it. Sons can suffer for it, and the daughter. To the top! Jó, szóval most kell majd felmenni.
És ezt követni. Viszont itt ezen a szinten itt mutat valamit sárgával. Ups. Gyere át, vizsgáld. Peasants didn't come here to ask nicely. Hát nem. De ezen a szinten mutat valamit. De mindegy, akkor menjünk fel. Felfedezed, akkor lesz egy ilyen lámpa ikon, ami egyébként most is van. Ja! Oké. Jó, az úgy jó. Csak majd oda kell figyelnem, hogy hol van. Ja, oké. Már megvan. Akkor mondtad, hogy végig kell hallgatni, akkor láttam, hogy ott volt 2. Aztán így el is tűnt. Jó, akkor majd arra figyelek. Don't start, Annabelle. Back to your craft. Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again. That simpleton turned your head, but one Graham hardly makes the rest courtly, one and all. My lord, peasants. They're through the door in the tower. Új. Hát nem lett jó vége az uralkodó szempontjából, ahogy nézem. Nem fest túl jól. Nincs túl jó bőrben. És úgy semmilyen bőrben nincs. Haha. Nagyon jó, egy ajtó. Bent is vannak ajtók. Mi van még itt? Menjünk följebb. Bár lentre írja azt a sárgát, de azt nem tudom, hogy csak így a küldi miatt mutatja. Na itt mi van? Miért őriztek ezek amúgy patkányokat egyáltalán? Történt. Hoppá, láda. Hopp, itt van valaki. Gold! Piles of it! Oh, won't do the dead any good now, will it? Strange it's still here. The noble died a time ago. Who's that? Show yourself. Anyone there? Who are you? Aki kirabolta a helyet. Ezek szerint, mert nem volt benne arany. Van itt. Ládika. Mely valami craftolásához biztos jó lesz egyszer. Ha valaha craftolok valamit. Oké, nem ugrunk át. Na mi lesz itt? Mi lesz az óriási átok? Vagy ki csinálja? Megyünk már. Hova lettél? Nem tovább fel. Gondolom, nagyon másfele nem tudott. Halló? Isten, már képek is lesznek. Tippik horror. I'm at the top. Nothing here that looks like a laboratory. Then you've not reached the highest level. Look for a passage. Okay. Itt is van. Még annyira nem volt erre itt vegerált. Ja, hogy még egy is van, de mondom, nem történt semmi. Vagy most ebből van még több, vagy a másiknak is lefele kell állnia? Vagy mi a picsa van? Hopp! Így van. Egy titkos ajtó! Nem hagytam itt valamit. Talán nem. Egy titkos átjáró. Mi lesz vajon a toronyban? Looks like a laboratory. Pretty well equipped too.
tud csinálni, ez a jó ember. Fú, geci. Mit csinál meg beteg? Experimenting on humans. Never would have gotten away with it if the Conclave were still in charge. De már nincs. Why did you leave? You claimed to love me. I'm cold. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? Witcher, ez lehet ijesztő neki. Don't be afraid. I want to lift the curse that grips this island. Your turn to tell me who you are. The other ghosts, they couldn't see me. I'm special. Always was. The rare beauty. The Lord's daughter. These lands, as far as the eye can see, were ours. My family and I, we hid in the Major's Tower to await the war's end, the end of hard times. It was not to be forever. Mage who lived here. Who was he? Alexander? I hardly knew him. He spent most of his time locked away in this tower. He's dead too, you know. They're all dead. Mountains of corpses, yet I stand here alone, all alone. They've all abandoned me. Even he who promised me everlasting love. You will abandon me as well. If I can lift the curse, you yourself will be free to leave. Tell me what happened here. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? No. They came to rob and kill. They thought us rich, believed we'd stowed ourselves away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Too little to share with those who came. They slaughtered everyone. I heard my father cry out, but the mage told me not to reveal myself or let anyone in. He gave me a potion. If I was discovered, I was to drink it. He said everything would be all right. Mi volt ez a főzet? Lehet az amiatt ragadt What itt, kind mert of mondjuk nem potion maradt was it? többi ember is. Remember its smell, what it looked like. I remember only that I feared to drink it. Didn't trust the mage? In the village, they claimed he meddled in disease. Not curing it, but causing it. They said he lured rats into the tower, infected them with the Catriona. Only rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. And then I heard him. My beloved Graham. He called to me. I opened the door for him, but others rushed in. They lunged at me and... Vágény. Miért félelmetes a csaj kireza? Hát milyen kis cuki, legalábbis eddig. Your beloved failed to save you. Why? There were too many. Leave her be, he shouted. He grabbed at them, tried to stop them. They just laughed. No, szegény. Rémisztően néz ki. Hát jó, de már csak olyan furcsa, egy kis árnyék. Did they hurt you? They gripped my arms, tore at my dress. I managed to free myself and drink the potion, and then... nothing. Poisoned. That how you died? No, for I later awoke. I was alone, it was dark. Only there were rats everywhere. Dozens. Hundreds. And I couldn't move. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. They were everywhere. Buzzing. All over me like insects. My face, my hands. I felt them rip open my skin, then crawl into my stomach.
They tore me apart, and I could not even scream. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place? Ez brutál. Jó kis altató főzet felébredsz, és csak azt látod, hogy esznek a patkányok, de nem tudsz megmozdulni. Jézus ereje. Hú. Can you talk to the island's other specters? No, I'm alone here. The others, they flee when they see me. I know not why. You do not fear me, do you? No. Used to dealing with ghosts. Though, gotta admit, there's something about you. You're different. Friss hullát. You weren't the last to die on this island. Found a fresh corpse in the tower. The island's a dangerous place. Folks should not venture here. I too wish to leave. The dead man. Looked like a monster had attacked him recently. The tower home to anything else? How am I to know? There's lots of wraiths here. I hear them whispering every night. Not talking about ghosts. A monster who hunts here. You must have noticed something. I don't know. I've noticed naught. Why do you ask? Why must you press me so? You're to be my savior, not my tormentor. Jó, nyugi már, baszod. Segíteni akarunk. Tuti valami ilyen emberpatkány, valami. Ja, hát elég csúnya hajnál, amúgy. How can I help you? A curse born of hatred binds me to this place. Only love's power can hope to lift it. But who could love a wraith? And your beloved, he dead too? Graham? No, he lives. I would know if he died. But he fled Hát én azt hittem, őt is megölték. Left me here all alone. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the isle. És ez biztos? Nem elhurcolták, vagy valami? Ez így elég furcsa akkor. Your beloved, who is he? A noble son? No, a poor fisherman. My father objected, strongly. He did not see us together. I miss him so. Each night I walk to the island shore to gaze upon the village. Does he remember me still? Said before you can't leave the tower. Did I? You must have misheard. I don't think so. I don't know anymore. It's all a nightmare to me. Ez gyanús, most csak szopat minket, és ő van, ami gonosz, vagy tényleg csak így már vele van bolondulva ebben. As I see it, you're the curse's focus. The other ghosts on the island, their auras aren't nearly as strong as yours. My medallion started pulsating as soon as we started talking. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. You could be right. My fate is tied to the isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands. It could be your blood ties to the land, the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest should lift it. I loved him. I'm prepared to forgive him. But I must know that he regrets what he did. Take my bones to him. He must bury them. This will be our farewell. Will you speak to him? Will you do this for me? Hú, bazdmeg. Hát ez is egy furcsa kapcsolat. Hát csináljuk meg most, baj nem lehet. Visszajövünk, aztán valahogy megöljük. Fine, I'll talk to Graham. Where will I find him? He lives in the village on the lakeshore, yet... What if he's forgotten me? Hát azért ez elég If he loved you, he'll remember, and want to help. He said he would always love me. Go to him. Make haste, please. Ez egy ilyet nehéz elfelejteni szerintem, mi akkor is nem szerette. Szóval emlékezni csak fog rá, csak ki tudja hogy. Édes Jézus, csontszállító, hát ez remek. Ugye, de hogy ez... Most becsukódott előttünk az ajtó. Jó, hát most ez akkor nem kell.
és így elülhetünk. Ez mi volt? Na mindegy, most már igazából itt nem kell szerintem nézelődnünk nagyon. Hát most kíváncsi leszek erre a Grahamre. Vagy ő valami tök mást mesél, és a csaj egy vadállat volt. Hopp, ez még nem az a szint. Hopp, nem. Engedj már ki. Mi? Na várj, ja de, jó. És hirtelen azt hittem már jó szinten vagyunk, de még nem. Most vagyunk a jó szinten. Na, hát ez zseniális, hogy megint ilyen fos időben. Hello, Wall Hero, szervusz, szervusz. Istenem, ez a szívmelengető mondat. Come on now. Hiányzik, amikor nincs. Most meghitt a lelkem. Ja, Isten, de jó érzés. Köszönöm, köszönöm, hogy itt vagy. És hát ki más lenne a kedvenced? Hát ki más? Van Magyarországon jobb? Senki. Ez egyetlen. Csodálatos. Na bucsá, szevasz. Jó estét. Vagy szép estét neked is. Üdvözlök, uram. Hol a faszban van a hajó? Jó. Nem akarok megküzdeni vele. Átmásznak a hajóra, vagy inkább nem? Na, gyors utazást hajón is használhatod, de csak olyan úti célhoz, ami vízi úton elérhető. Hajóval a gyors utazáshoz, na szóval a gyors utazáshoz, és meg a világtérkép a hajó kormányánál állva bármelyik szigonyikonnal jelölt helyre utazhatsz. Nagyon jó. Igen. Menj már! Úr Jézus ereje! Csak a most már jó. Mondjuk ez a zene jó. Jaj. Ez miért maradt itt? Ezt őriztem? Nincs mögötte ilyen. Ez akkor nem volt őrző. Ezt miért hagytam itt? Na mindegy, majd azt is meg kell nézni. Viszont... akkor ahhoz nem szabad beleülni a jó dolgokba. Köszönöm a kedves szavakat, Wall Hero. Ez nagyon építő jellegű. És szívmelengető, köszönöm. Köszönöm, köszönöm. De, ami igaz, az igaz. Most mi a bánat? Hogyan kell gyors utazni? Igen. De most ide lehetne gyors utazni, de hát itt is víz van, ide nem lehet gyors utazni. Sehova máshova, vagy most mi van? Hát sehova máshova nincs szigonján. Úristen, ez mi? Mekkora hely. Azt a kurva mennyi küldi lesz még itt. De jó ég! El leszünk egy darabig ezen a veleni térképrészen. Szóval... ja, hogy ezeket is úgy fel kell fedezgetni. Áhá. Hát akkor valóban. Akkor menjünk tovább. Mondjuk nincs messze így hajóval se. Mire betöltene, addigra odaérek hajóval. Jaj. Ja nem, így nem kanyarodik hirtelen, azt hittem, hogyha forgatom a szegérről a kamerát, akkor kanyarodik. Igen, igen, és most, itt. Bazzeg. Nem egye be. De mi történik itt? Na. Minket beenged. I wanna talk. You deaf, damn it! I told you. Who are you? Kedves. Hát...
Ugyanez? Hát eszébe I've erről been a to the csaj. island. I know what happened there. Addig jó. What do you want of me? Nem így nézett ki a csávó is, aki az előbb a bárónál volt, és a Kukorix-szal dolgoztunk neki. Tök így nézett ki. Want to talk to you about Annabelle? Annabelle? What can you know about her? I met her. Talked to her. Annabelle's dead. Drank poison. And I couldn't save her. Na, hát akkor egybe térjünk a lényegre, hogy szerette. Did you love her? Something mad. Loved her so deep I believed we'd come through, believed we'd be together. Of course, it was not to her father's liking. His daughter and a plain lout. What happened on Fyke Isle? You gotta tell me. Twere Millie, Finch and Faulkner. They rallied the men, all roughs, to go to the Isle, take back what was ours from the noble. They knew I was known at the tower, that the Lord's servants would open the gate for me as soon as I sold them fish. They forced you to go with them? No, I saw my chance in it, for Annabelle and me to flee. But it all spun in a chaos. Our boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. First, then she drank the poison. Mage must have gave it her. I ran out the tower, hollering that I wanted to die, cursing them all to hell. Don't force me to speak of it. No more, please. Said you were hollering as you fled the tower, the island. What exactly did you say? I don't remember. I wanted them to pay for what they'd done to her. Might have cursed them. There's a powerful magic aura on Fyke Isle. Passions, evil intent, strong emotions of any kind can activate it. Your words could be the curse's source. She took the poison because of them. It wasn't poison. Annabelle drank a strong sleeping potion. Mage wanted to protect her, make it look like she was dead. Convinced everyone. But that means... Is she... You said you spoke to her? Spoke to her ghost. By the time she awoke, tower was full of cold corpses. And rats. She was warm meat. Rats ate her alive. She was alive the whole time? But... Can't be. She was cold all through like a corpse. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... Mondjuk elhozhatta volna, amúgy. Ja, annak nem volt szakálla. Jó, hát azt még fejtettem. De hát nem tudom, hogy miért nem hoztál. It's not your fault. No guilt in not knowing, and you couldn't know it wasn't poison she drank. Gods, what have I done? If I had stayed behind to bury her, I didn't notice she was alive. It might have ended different, ended well. If you'd stayed on the island, I doubt you'd have survived. I'd take death over leaving her to the rats like that. But there's naught I can do about it now. Wrong on that count. Annabelle needs you. Her soul will only find peace if you help her. But what can I do? It's too late. Bury her bones. Annabelle should be laid to rest by one who loved her. It's the only way to lift the curse that holds Fyke Isle. Those are... her bones? Yes. Give them here. And leave me be. Valamiért ilyen... Azt sejtettem, hogy egy csaj valami gonosz lesz, de hát nem úgy alakul. Nem voltak a legjobb hírek a palinak. Időközben kinőtt. Ja, a szakálla. Hát amúgy simán lehet. Ez egy alak... Ja, most majdnem azt mondtam, hogy alakváltó, de hát hogyha ugyanúgy nézett ki, akkor... Hát...
Mégis lehet alakváltó, csak kibaszott béna. Na, hoppá. De amúgy ja. Még az is lehet. De várjunk, most ez... nem pont szembe volt vele? De most meg is tört az átok. Mi van? Szegény paci még mindig itt van a tónál. Ja, hát hogyha meghalt, akkor is elhozhatom volna, így megnézte, megrázogatta, éppen nem válaszol. Jó van, akkor menjünk a faszba. Hát valóban nem ő volt a legélesebb kés a fiúkban. Mi értjük, hogy az apuka az miért nem volt annyira elragadtatva. Viszont... most akkor... mielőtt visszamennénk, akkor ezt meg kéne nézni. Már itt van mellettünk. Ja, és van is egy pontunk, amit megint nem fogok tudni, hogy mire tegyek. Ja, de már múltkor ezt felszabadítottuk, akkor jöhet ez végre. Megnövelje a gyors támadás kritikus támadásának esélyét 2%-kal, és a gyors támadás kritikus sebzésének esélyét 15%-kal. Még mindig nem tudom, mi a különbség pontosan. Már lehet, hogy múltkor már megbeszéltük, de azóta elfelejtettem. Adrenalin pont gyarapodás plusz 1%. Amúgy milyen izénk vannak mutagének? Kék. Ja, de ezek ugyanannyit adnak. Ezek is. Ez mikor nyílik meg? 9. Hamar. Ja, hogy ide be lehet rakni még egyet. Na. De akkor mi legyen ez? Mi volt ez, ami itt volt? Másodpercenként 10 ponttal nő az életerőnk. Hát remek, jó. De ezt nem szoktam sok főzetet használni, bár lehet, hogy kéne. Sebesülésnél fellépő adrenalin veszteség csökken. Se olyan rossz egyébként, de innen is nézhetünk valamit. Hát nem tudom, én is azt hittem, hogy kinyírta magát a faszi, de aztán utána még voltak valami hangok, nem? Szóval lehet, hogy csak szétfejelte a kunyhó falát, és ráestek a fejére a halak, amiket a padláson tárolt, vagy nem tudom. 500 pont. Ez nem rossz, nem rossz. Könnyű páncélzat, minden, hát ezt erre nem fogok figyelni, úgyhogy milyen van rajtam, ez nem érdekel. Jó, ez érdekel, megnöveli az adrenalin termelést 5%-kal, lélek használata adrenalin termelnek. Ezt megint elfelejtettem, mire jó. Nem baj. Na ez viszont jó. Ez viszont jó dolognak tűnik. Ó, az kit érdekel. Mondjuk ez se lesz majd rossz később, de most még szerintem nem kell. Jó, kit érdekel, nem érdekel, jó, ezek se. Ez se. Ez se. Bombák se, ez is bomba. Jó van. Szóval legalább nincs olyan sok ebből, amit amúgy használnék. Csak ez. Meg ez a max életerőpont, de szóval az se annyira fontos. Inkább ez. Csak a damage. Csak a damage. És ezt be is pattinthatjuk már ide. Nagy jó. Ja, de nem, ezt ide kéne, és akkor boostolja azt a cumót. Úristen, hát most már... Fú. Olyan erősek leszünk, el sem tudom képzelni. Mert mondjuk így nyitok mindegy, hogy ez hogy van. Hogy hol van. Jó. Megnöveli az esélyét, hogy kritikus sebzést okozol, és ha okozol kritikus sebzést, annak megnöveli a sebzését. Áhá! És ezt látom valahol, hogy amúgy ez most így hány százalékon áll? Gondolom valahol itt lesz. Aha, 7%. Hát ez igen, kurva jó. Mi van? Ja igen, ott a gyorsnál van megemelkedve. Aha, hát mondjuk nem olyan sokkal. Ezt majd lehet még ezért boostolgatni.
Ja, ez csak harcon kívül van. Na jó, legalább láttuk. Oké. Na akkor visszamegyünk ide, nem megyünk sehova. Köszönöm úgy a segítséget, Annika Viktor ismét. Na, és itt megtámad valaki? Csak nem. Hopp, az meg, hova futok. Bejelölöm a térképbe, hogy hova megyek, aztán elkezdek rohanni a másik irányba. Okaszok. Mi itt még? És ez nem a pali, akitől elmentünk? Úgyhogy hogy ebbe a küldi meg ki lehet deríteni, hogy a bedes kurvágek, mi a fasz? She's a pesta, and now she's free. Hát ez baj. Ez kurva jó. Tudtam én, bazd meg. Tudtam, hogy ez átbasz minket. Úristen, és már elhittem, hogy nem. A faszomért nem öltem meg. Kurva életbe. Rohadt geci szellemek. Még egy jön, kinyírom egyből. Faszomat, hát. De akkor már legalább nincs valami, amit el lehet lopni tőle, hogyha itt voltunk. Hát nincs. A girl and plated flowers. Looks like a small shrine. Ej, bazd meg. Pedig meg tök azt hittem, hogy pali lesz valami trógi. Erreget kiderül, hogy a faszt. Oh, Jesus. Viszont akkor megnézzük ezt a hirdetőtáblát, és akkor onnan el is tudunk teleportálni Csalitosba. Oh, Csalitos. Ezt nem tudom, valami olyan pervers szónak hat. Pedig nem, csak valószínűleg az én mentális romlottságomra utána. Fussál, Geralt. Nem bírsz vizesen? Mi lesz így a biatlon, vagy triatlon, vagy mit tudom én, milyen faszon kell úszni. Ezeket már akkor javítsuk fel. Hát ez remek. Nem erre gondoltam. Így, okos Geralt. Annyi pénzünk van. Hát meg 20. gombra meg lesz. Na, most már egész jó. És mennyire vagyunk rossz állapotban? 91, így ez mondjuk nem olyan jó. Meg kéne javítani, talán nem kerül sokba. Basztik ki. Na. Yeah? Yeah? Hát, mit árulsz? Let me see what you're offering. Bót. De most akkor azt a trófeát végül, Kukorix trófeát, ezt akkor végül nem kaptuk meg. Ahogy látom, ugyebár. Hát... Ezeket eladom, se jók szarra se. Mondjuk lehet, hogy többet is kaphatnék érte, de és nem ebből fogok meggazdagodni. Ezt még megtartom, de hát ez még... Jó van. Na, és akkor... Javítsunk. Bazzak, de drága, hát 9%-et, ezt nem javítom meg. Ja nem, összekevertem, akkor ezt megjavítatom. Hoppá! Nagyon jó. Hát ezeket még nem kell. Basszus, milyen jó állapotban vannak. A kardot azért megjavítatom, nem túl drága. Milyen cuccai van? Hopp, ott mit lehet készíteni? Hát egy kurva szar kardot, nagyon jó. Itt hibátlan. Hát akkor hagyjuk a faszba ezt is. Ugye a puska az nem kell. Bolt! Na, nézzük, amit eladtunk neki, vegyük vissza, az jó ötletnek tűnik. De bazzeg, ilyen drága. Jó, majd úgyis találunk valamit, most azért ezekkel lehet haladgatni. Jó, csá. So long. Na, felvesszük gyors ezt a... Küld itt. Ups, itt van. Azt a... Új faszobrok köllenek.
Villám csapott az asszonyokat formázó faszoborba, ami a pataknál állt, és hamuvá égette. Valakinek új faszobrot kőne faragnia, nehogy jótevőink haragra gerjedjenek. Akinek van hozzá talentoma, ragadjon vésőt izibe, előjáró. Ennyi, ki van osztva a feladat. Ondóra kérése. Hallga, a férjem Channers ott hagyott engem meg a pulyákat. Ennyi, pulya. Bám. Összerámolt mindent, ami ért valamit, és faképnél hagyott minket egy bides szó nélkül. Á, kurva életbe. Aki lássa, tegye már meg, hogy arcul köpi helyettem a mocsadékot. Ez kurva jó, bassz meg. Ilyen jó hirdető tábla, baszki. És így elképzelem, hogy én is egy lépcsőházba ilyeneket kiírnék. Hát ez remek. Na. Ja, találok majd jobb kardokat. Hát akkor erre nem kördök. Köszi. Nilfgaardi fenyegetés. Figyelmezzetek, jó emberök. Nilfgaardiak kerestek meg a minap. Megparancsolták, hogy tudassam mindenkivel, felkötik azt, aki a Redán sereg kezére játszik. Próbáltam megértetni velük, hogy Medel király óta egy fia Redán se járt felénk, de hiába. Úgyhogy kirakom a papírt a fenyegetéssel, azt majd lesz valahogy előjáró. Hát jó. Mindenkinek tudtára adatik. Nordrada meghódta minap. Hosszú éveken át sajnáltatta magát nincstelen özvegyként, aki alamizsnára szorul. És mindvégig hazudott. Mikor odagyűltünk hozzája, hogy a temetésre előkészítsük... A tűzhely mellett gabonával, babbal meg borsóval teli zsákokat találtunk, de volt ott bőven szárított alma és gomba is. Rögtön odahívtuk az előjárókat, és a következőkbe maradtunk. Az élelmet széjjelosztjuk, Nordradát meg nem temetjük el tisztességgel, hanem követ kötünk rá, és a mocsárba süllyesztjük, hogy holtában se lejjen békét. Legyen az intelem azoknak, akik a közösség érdeke helyett csak a magukét nézik, megülnek az Megülnek az élelemmartalékon és hazudoznak. Legyenek istenek és emberek előtt átkozottak. Hát milyen kedves kis falucska. Jó fejek. Figyelmeztetés. Hallga! Hollószírt fele térültem, hogy eladjam a portékámat. Az ottani brigantik beleköbdöstek a köcsögeimbe. Azután a földhöz vagdosták mindent, és még össze is vertek utána a nagy semmiért. Okuljatok a balsorsomban, és kerüljétek azokat a nyomoroncoknak a tanyáját. Saber. Hát ez is kedves, legalább mindenki eltudatja. És akkor a küldi! Megbízás, eltűnt katonák. Közhírré tétetik, hogy a császári hadsereg a vidéket jól ismerő embert keres. Vadászt vagy felderítőt, aki segítene meglelni egy eltűnt őrjáratot. Lehetséges, hogy a katonák egy szörnyetegnek estek áldozatául, ha a gyanú ebbe igazolódik, alulírott gazdag jutalomban részesíti a bestia fejének felmutatóját. Ezen kívül további információkkal is szolgálhatok az esetről. Dicsőség a császárnak. Milan Noren, az Oretonban állomásozó hadosztály parancsnoka. Hát mondjuk mi annyira nem ismerjük a környéket, de gondolom majd megkeressük jó pénzért. Ilyen jó, ez már volt. Azt a kurva, mennyit írt ez az Alexandrel mágus. Oké, és akkor most megyünk, és elmondjuk a csajszinak, hogy mit tettünk. Hát mindegy, menjünk csalitos végre, mert az úgyis olyan jól hangzik. Ne! Ja, itt ez a kislány. Ez a múltkor is beszéltünk, nem volt valami értelmes. Hát egész értelmes, azóta fejlődött, hoppá, hoppá. Itt szerintem már felvettem mindent. Hát bassz meg. Ja, de nincsen küldi, jó. De itt ezekkel lesznek közben is küldik vajon? Na mindegy, nem is ide kell jönni, basszus. Fel kell menni a dombra csajhoz. Hát lóval egyszerűbb lenne, de most már mindig. És már megint este van. Mire elolvastam a híreket, este lett. Na. Ezt mindig kiposztjuk, ha ide jövünk. Azt már át a kerítésen. Hopp, megütöttük a virágot, hopp, hopp. Nem itt vissza, jó van. Mert verbéna. Ez jó volt. Na. Hol a csaj? Ja, hát ugyanott, ahol hagytuk.
Nem mozgott sokat. Mit csinál ez? De miért hordja ugyanúgy a felsőt mindig, hogy a bimbaja pont kilátszódjon? Hihetetlen. Erkölcstelen. Fattya. Na, szóval. Szigeti mágus. Mesélj róla. De úgy az engem is érdekelne, hogy ez miért volt ilyen elmebeteg. Tell me more about this mage from the Isle. Were you two close? Never expected you'd take such an interest in my private life. More interested to know if you bonded as fellow magic practitioners. Oh, we had little in common in that arena. Oh, Alexander was one of those anxious experimenters, forever short on sleep. The kind that thinks perfect happiness is an isolated tower and a full set of vials and alembics. Aha, hát ezt sokat nem tudtunk meg róla. Ja, este vannak hírek. Ez megy itt ezeknél is az M1. Na, büszkélkedjünk el azzal, hogy sikerült feloldanunk az átkot. De most ez a csaj, most azt nem is oldottuk fel, csak elvezettük a csávójához, a csontjai révén, nem? És hogy megölte a csávóját, és ahogy mondta Geralt, most szabad. És mindenkit kinyírhat, vagy nem? Vagy ezt rosszul értelmezem. Ez annyira nem nagy büszkeség, hogy sikerül. Fyke Isle's free of its curse. Ja, de legalább a szívgeten nincs ott. Ennyi. Why? I gave you a Xenovox. But the curse, what was its source? The dark spell clung to the spirit of Annabelle, the Lord's daughter. To free her and the Isle, Graham, her beloved, had to help me. So it ended well. Hát annyira nem. I lifted the curse, so the island's clear. Annabelle's soul is free. Thing is, turned out she's a pesta. Graham's dead. And you failed to notice? You're losing your touch? Hát a kurva Be that szállat. as it may, Fyke Isle is free of its curse. That's important. I'm almost inclined to say good work. Ja, hát persze. Végül is. One thing's bothering me. What? Annabelle said Alexander was studying diseases. She mentioned Catriona. You knew this? All the mages knew about it. Alexander was a highly regarded epidemiologist. I would have given anything for an opportunity to study his notes, but he guarded them jealously. Na most már nem őrzi. Hát... The lamp. What do you want to do with it? As I said, you may keep it. I don't believe I shall need it anymore, given the Isle's been cleansed. Na, I actually valóban regret nálunk not marad. going there with you. Perhaps we can make up for that lost time now. Hát de most nem minket akar marasztalni, hogy mi se szíg veled. All right. Time I was on my way. Na jó, mindegy. Perhaps ezt you'd mondom. stay just a bit longer? There's one small favor you might yet do Na, for me. kiderül, hogy régen szexeltek, akkor... What is it? I put in an order for a few substances from Novigrad. The trader was due to be here yesterday, but has yet to arrive. Could you see what happened? The package is rather important to me. Már mondjuk lehet, hogy a csomagban is ezzel kapcsolatos dolgok vannak. Why not? If he was coming here from Novigrad, he must have passed through Blackbow. I'll check the area. Hát, az majd Thank you. később. I shall be ever so grateful. De arra most még biztos, hogy nem megyünk el. Ezt most megmondom. Bár, ha ezen a területen van. Gondolom nem ezen a területen van. Óder. Azt a kurva mennyi hely van itt. Jó Isten. Jó, most akkor megvan ez is, akkor most megkeressük a sámán kúnyhóját, és akkor nem keressük meg. Mi a... Ez is velem. Hol a faszban van? Aha. Akkor elmegyünk ide is. Gyerekek. Azt hittem gyorsan meg lesz ez a 3 küldi. Nézzük. Menjünk. GLS Geralt. Ez az új nevünk. Gyerünk GLS Geralt. Menjünk. Nézzük meg, hol a faszba akadt el a csomag. Hát be az időben is megvolt. Írták, hogy 8 és 11 között jönnek, aztán lófaszt. Lehet, hogy új a futár.
de most ne üldözzetek már, hogy de bazzag jön utána. Jó, talán nem jön tovább. Na. Hol vannak a csomagok? És mi a picsa? Mivel ez? Jó, akkor... Valami történt. Megvakultunk. Ó, bazdmeg. Megvan az anyamé. Basszus, mennyi élet. Ó, hogy olyankor nem tudunk hírálni, amikor szembe dob a kis macskizé. Mondjuk amúgy is utáltam sziszap csatálni. Ja, vízit. Na, egyet beviszünk. Ez garant, rendes vagy. Ez milyen görnyet volt. Halálában is félig ül. Na. Szóval. Pont jól álltam meg. Na, itt vannak a csomagok. Medvebőr, alkimista pohár, ez nem az, ami nekünk kell. Tehát innen jött a kocsi, és akkor erre jött. Hopp. Wide, heavy wheels. Merchant's wagon. Na, itt ment a GLS futár, és mi történt vele? Hopp, ez mi? Ja, semmi. Azt hittem már valahogy rabolni lehet. Komló, na, sört is tudunk fel. Hopp, hát itt. Óhó, letért az útról. Valaki állt itt az utca szélén, aztán megállt egy kóborban, amire. Aztán olyan betegséget kapott el tőle, hogy egyből meghalt. Veered off the road at high speed. Doesn't bode well. Hát, tuti megtámadta valami bandita. Halló? Na, hol van? Hol a kicsi kocsi? Mit hallok balról? Valami megtámad? Yeah, merchant traveling across Velen alone. No way that was gonna end well. Hát, üres parack. Hoppá, rúnákat szállított. Hát, szeremek. Először kirútolunk mindent is, ami létezik. Nagyon jó, és akkor utána itt lesz a csajnak a cucca tutira. Package still intact. Így rá volt írva. Don't sense anything magic though. Wonder how Kira will explain this one. Na, még egy ilyen kereskedős, aki átbaszott minket. Ugye az elején is volt egy, aki azt mondta, hogy őt támadták, meg azt igazából ő ölte meg gyógyszerér. Ezt a kocsist. Na mindegy, nagyon meghallgatjuk, mit mond róla a csaj. Mondjuk akár meg is nézhetnénk, de hát Edgar ennél úri emberebb. Inkább lovagol éjjel az esőben a csajhoz. Hogy milyen kedves volt a csaj, mondtuk neki, hogy akkor lassan lépnénk, és akkor azt hittem, hogy valami más miatt marasztal. Erre, ja nem, csak lenne még valami szívesség. Hát, köszönöm meg. És kérnék tőled valamit. Egy apró szívesség. Na mondjad, mi volt ez a kamu? Geralt, just when I was starting to miss you. Jó, már nem kell ez a szarszöveg. Got those, substances you wanted? Splendid. I can finally begin my study of double arboreal racination patterns. But first, I'll... Brew yourself a mug of mulled wine? Saw what the wagon was carrying. Exquisite meats, expensive wines, Zerrikanian spices. Not a speck of magic. Care to tell me what you're up to? I would rather show you, but you must wait a bit. Na mi ez? Le akar itatni minket. Color me intrigued. Fine, I'll wait. Then shoo outside. Gonna slip into something more comfortable? Later. Let's not get ahead of ourselves. Hát most már én is kíváncsi vagyok. És kiküld minket az esőben, ekkora paraszt. You've been patient, thank you. It's almost ready. Huh? If I wanted to see white mice, I'd just get drunk. Note that I said almost. Now don't interrupt.
Arcane Vin Hateful. Az igen. Changed mice into horses. 3rd level transfiguration. I'm impressed. Wow. But I still don't get it. Know the fairy tale about Cinderella? Mm-hmm. True story it's based on, too. A Zoogle cropped up in a palace pond and ate Princess Cinderella whole. Left behind one slipper, so... I beg you, not another word about Zoogles. Now, to return to the fairy tale. I'd like to escape these ghastly swamps for one magical night. I don't need a fairy godmother. I'll cast the spells myself. But I could use a Prince Charming. It just so happens you're the only decent candidate in all Venom. So, what do you say to a moonlight ride on horseback? And dinner? I'm a witcher, not a gigolo. Don't flatter yourself. I don't want to shag you in the bushes, but to share a pleasant evening. Na, ez is csalítost használ, mondtam én. Hát ott kufircolni akarnak. Micsoda fiatalosan kufircolnának a csalitosban. Felcsigáznak. Jó van, csináljuk. Mármint a kufircolást a csalitosban. I feel honored, truly. Before we go, there's one more thing. Gotta transform a pumpkin into a carriage? No. Okay. I shall transform our rancid rags into something more. Pedig olyan csinos ez a ruhánk, miért akarja megváltoztatni? It'll only be an illusion, won't hurt a bit. And at dawn, everything will return to normal. Na nézzük. Why not? Might as well go all out. Then hold on tight. Gavella Glan. So, what do you think? Neckline too modest? It's just right. Oh, I might also have changed your hair colour while I was at tetszett. it. I've always fancied dark-haired men. Oh well, any port in a storm. Well, off we go. Dinner's waiting. Last one there does the dishes. Hát mondjuk korrektebbül néz ki ez a ruhánk, mint ami eddig volt. Na mindegy. De most, ott hagyjuk keszeget. Jézusom, versenyzünk, mik vagyunk mi óvodások. Na mindegy. Simán nagyon verem. Vagy nem. Ahol bírja az a másik ló is. Sziasztok! Romantikus egy lóverseny. Hát igen. Szép fehér lovakon. Mert nagyon romantikus volt az is, ahogy elhívott minket. Hát amúgy. Csinos lovakon lovaglunk. Bár lovagolhatna másra is. Úristen, hát ez... Kép. Congratulations. You'd make an excellent jockey. Hát, ezt gondolom be, If only I were a foot shorter and 5 stone lighter. Well, yes. But then I'd not have invited you here. Akar valamit. Now do you see why I needed those substances? Legyünk már egy kicsit trógik. Beef and cinnamon and cloves, roasted capon with shallots. It was worth the trouble. Shall I pour the white or the... Dry red, but let it breathe a little first. Well, well, never took you for a wine connoisseur. Think witchers suck the marrow out of drowner bones and wash it down with puddle water? More or less. Well, we've chatted long enough on empty stomachs. Let's dig in. Must have cost you a small fortune. Sure you don't need me to pitch in? Please, I manage. You know, a dozen eggs here, a cock or gander there. Besides, my finances are about to improve. All right, I'm curious. We celebrating something? Yes, a return to the living. But that's not what I wish to discuss. Thank you once again, Geralt, for your help with the tower. You were fabulous.
Not the first curse I've lifted. But among the most difficult, correct? What happened on that island? Why I shiver at the thought. And the laboratory. I sincerely hope you burnt everything. The cages, the corpses, the papers. Hát konkrétan semmit. Didn't destroy that workshop if that's what you're asking. Didn't see any reason to. If Alexander's findings were to fall into the wrong hands. Although, Fikyle has a terrible reputation. None even dare go there. Perhaps there's nothing to worry about. I'm sorry. Such a gloomy subject to broach. I simply shouldn't have, not during our romantic dinner. Romantic? Thought we came here as friends. Friends. With benefits. So... Ez már jó. Így hozzá kell demzni a ratyi. Hát a Jennifer a szarik ránk. Legyen már egy jó estéje, Witcher Your úrnak. fairy tale, your rules. Really? Then close your eyes. Vagy beszopott minket, mint az állat. 1, 2, 3, 4. All right, that's enough. Ez jó volt. Kira, wanna play hide and seek? Ja, Why not? Értem, bújocsigázni akar. Hát ez nagyon felcsigázós. Na, hol vagy te bánat? Ez nem az ő hangja volt. Na várjunk most. Fogjunk szimatot, mint egy jó vadászkutya. Hopp, itt. Oh. Skirt. Guess we're playing hunt the hare, not hide and seek. Good. Won't have to fumble with fasteners. Valami szívás lesz a vége. Na, hol vagy csaja? Shame. Could have kept her shoes on. Now where's that Cinderella gone to? Gomba, hogy ne csak tőle szedjük össze. Hopp! Szevasz! Nincs így hideg. Found me. Congratulations. Do I get a prize? I have nothing on me. But I'll think of something. Úristen! Witcherbe ágyazott pornó. Know what they call that constellation in Zerrikania? Dragon something, I bet. No. It has a different name. But indecent, actually. Lean closer and I'll whisper it in your ear. Egfein Nave. Ez mi volt? Ez mi volt? Tiszta ijesztő volt. Úristen, megátkozott minket. Kira, where? Na? Put me to sleep with a spell. Means she's up to something. Hát. Lerosztotta a feszet. Fikyle, the tower. Tudja, hogy oda ment, hogy elhozza az öreg cuccait. Nem látod? Hopp, mi volt ez? Baráti szívesség. És nem lehet oda menni a térképen, hogy megvizsgáljuk, hogy mégis mi a faszt akar azon a szigeten? Új küldetés. Na, hát ez eddig nem volt itt. Ezt felvesszük, de most ezt majd később fogjuk csak megcsinálni. Megyünk tovább. Arra a verekedősre. Remélem az easy lesz. Én meg is kaptam a questet. Jó. Ennek örülök. Aha! Valóban. Köszi. Azért mondom. Akkor viszont oda kéne menni. Menős, ezt már felveszem.
Már ennek utána járunk, hogy mit csinál ez a csaj. Kíváncsi vagyok, Jennifer meg tudja. Geralt bácsi csintalankodásait. The old god demanded 6 sucklings. You didn't bring but a single scurvy runt. No wonder he cursed us. We're doomed! You's the one brought soured wine. Curse is your fault as much as mine. What are you doing here? What? The sun flying from the moon? We're making offerings to the all-god, clearly. You too can seek his aid. That's if you got fitting offerings. He scorned ours, then cursed the old village. So, what's wrong with your offerings? You needn't mock us. You can see right well we brought scraps. Before the war, I wouldn't give this such to me hounds. But what can we do? Such are the times. And they're like to get worse. All God said if he don't get a rafter of bacon and a barrel of beer at least, the rivers will fill up with frogs and locusts or some such will devour the harvest. I could intercede on your behalf with this all-god of yours. Got a feeling we'd come to an understanding. Well, I suppose it can't hurt to try. To speak with him, you have to stand before the altar and cry out, "All God, help a poor wretch in need." Who knows, he might just listen to a foreigner. Ezt tuti átbaszta őket valaki. Ez nagyon gyanús. Hát bakker, most ilyen messze van ez. Holy shit. Ja nem, na. Nem váltott át egyből erre, akkor... Ez. Ez itt lesz, na azért. Ja, ez... Oh, all God, help a poor wretch in need. Pretty please. How dare you disturb my divine rest, mortal? I dare disturb it because I want your divine self to lift the, curse you cast. Those peasants really don't have. They must bring worthy offerings or they shall face drought, driving hail, earthquakes, avalanches. I have spoken. Dobjunk már be egy bombát. Avalanches? Here? How would that work? No answer from the All-God. Fine. We can finish our conversation when I find him. Na majd lemenjünk. Dobjunk már egy bombát, aztán jó volt. Na jó, menjünk le hozzá. Wine. More like vinegar. Someone drank it anyway. Could follow the scent. There's something here. Need to use the eye. Uh-oh. Hát eltűnt. És a cipőnket levette a csaj, vagy mi történt velünk, mert vagyunk mezítláb. Ez csak most tűnt fel. What? Who dares disturb my divine being? Geralt of Rivia. Pleasure. Expected the All-God to be corporeal in form, but never thought he'd be corpulent. Fattened up nicely at those peasants' expense. Expense? Expense? Not a word about the help I give in return. Blessings, absolutions, enlightened advice. Believe me, these folks need all of it. I'd watch over them still if they fulfilled their end. But lately they offer these pathetic scraps. That they steal from the mouths of their children, and to make matters worse, you cast a curse on them. And I'll not lift it till they bring me worthy offerings. I'm to settle for curds and whey? Not a chance. And you can tell them that. Azért legyünk kedvesek egy kicsit. Listen here, Mardass. You're gonna be satisfied with what you get, or I'll feed you to the ravens. Plowing reformers. No, fine, fine. I'll sup more modestly. But just till the end of the war, not one day longer.
ellopni valamit. Hát nem úgy néz ki. És meg kellett volna ülnünk. Jó van, kurva vicces vagy. Köcsög. Hát meg kellett volna ölni. Nem lesz jó vége. Anything new? Talk to your old god, face to face. And? Will he show us mercy? He will. Promise to be pleased with whatever you bring. I told you the All God's merciful, understanding. Thanks, Witcher. Azt megmondom neki. Oh, Lehet rátámadnak ők. Did you know there's a crypt beneath this hill? Might want to take a look sometime. Architecture's fascinating. Milyen szöveg ez? És ezzel... lemennek? Na mindegy. Akkor... azt kéne megnézni, hogy a csajjal mi van. Akkor vissza kell menni, gondolom, a szigetre. Lehet, hogy majd le kell győzni végül. Akkor ide elmegyünk, és akkor el tudunk teleportálni a szigetre. Hoppá, tehát, hogy a zöldre megyünk, ahogy mondtam is. Már megyünk is arra. És mindjárt megtudjuk, mire jó. Vagyis hát, hogy mit csinál a csajszi. Na, halló! Nem baszolánk minket. Top floor of the tower. Úristen, beköltözött ide. Szép kis viskó. Hoppá, észrevett minket. Hát, ez sneaky volt. Ő fogja használni a tanait, úristen. So, found what you were looking for? Yes, thanks for asking. How are you feeling? Sleep well? Inkább ezt tudjuk meg, ne rinyáljunk. What do you want with those papers? Why, I aim to use them to continue important work that a man's tragic death put on hold. Alexander was studying the Catriona plague. I'll use his notes to produce medication, perhaps a cure, or at least a vaccine. Strictly humanitarian motivations, is that it? No, strictly selfish ones. Ez mire jó? Ja, hogy attól lesz gazdag majd? The mighty would pay willingly for such a remedy. Can you imagine how much? Take Radovid, for instance. Why, he might even consider forgetting my past associations with the Lodge. Nagyon jó üzleti érdekei vannak. Radovid doesn't forget, and Radovid doesn't forgive, especially when it comes to sorceresses. He'll make an exception for me. He'll have to. I have something he wants. Please, you don't believe that. Well, you believe Yennefer will stop treating you like a dog someday. Don't see me laughing. I'm going to see Radovid. Tell him of this research, whether you like it or not. This is suicide, Kira. You'll wind up tied to a stake, burned to bolster the morals of the masses while entertaining them. Shut up for a moment and look at me. See this? Bedbugs, Geralt. Bloody bedbugs. I, Kira Metz, advisor to Foltest, a member of the Lodge of Sorceresses, have bedbugs. Oh. Think what you will, but I'll not stay in this bloody swamp one day more. Not one day. I shall cross the Pontar, and that means Radovid's men will find me sooner or later. Don't you understand? I don't have a choice. I will have to parley. Hát amiután ő is olyan kis gonosz volt, próbáljuk Expect me to pity you?
Because of some bed bugs? You're joking, right? They truly did leave you heartless. Get out of my sight. I'll go as soon as you hand me those notes. Then you shall stay here forever. Mi? Most meg kell támadni? Úgy felajánlhattuk volna, hogy menjen körmoromba. Ó, menjen gövegy, hagyjál már végén csaj. Csak nem öljük meg amúgy. Nem, biztos, hogy nem öltük meg, csak egy picit helyre pofoztuk. Mi? Megöltük! Mi a fasz? Didn't have to end this way. Hát erre nem számítottam. Nekromancia. Hát jó. Erre nem gondoltam. Azt hittem, hogy csak egy kicsit így harcolgatnak, aztán megegyeznek valamiben. De végül is így elpusztítottuk az írásokat. Bár azt ki tudja, hogy ez is jó ötlet volt-e. Hát ez fasza. Szegény csaj. De jó mellékszál volt amúgy ez is. De bassza meg, lehet Kármoránba kellett volna küldeni. Picsába. Na most hol van a bárónak a földje? Ezt az nagyon verős szart kéne megcsinálni gyorsan. Remélem az nem lesz gond. Ja, de így kijelöli a többit is. Szegény csaj. Ajjajjaj, el kellett volna küldeni. Bármilyen akkor meg lehet, hogy valami rosszat okozott volna, vagy ott az embereken kísérletezgetett volna. Na, és melyik van, amit közel? Ja, mondjuk itt volt már ilyen közel. Szerintem egy picit messzebb kell menni. Na szasztok, bonyósok. Melyik közel? Hello! Will you join the tournament? Eh? A bit of honest fist fighting to clear the lungs and bowels. Az kedves. Gotta warn you, Jonah can be fierce. Likes to bite. Get me? Meg. So, és ezt összefostam magam. Na gyerünk! Jó van, most nem teszek sokat, már lovaknál is beszoktam. Feast your eyes on an epic clash between Jonah and the Drifter. Nagyobb a dekoltása, mint a csajszínek. Azért mi is neki vetkőztünk. Mi van, Jonah? Gyere, Jonas Brothers! Hú, de kaptad, fiam! Ez volt a nagy Jonah? Hú, bassza meg, ezt én mondjuk 50-et is lettem volna. Ezt üzeget nézi fekve is, vagy mi van a szemeivel? Could this be a new champion of Velen in the making? Who can tell? You've still Smithy from the inn at the crossroads to defeat, then Fishculper from Lindenville. I'll leave you to guess what he does. Kitálom. Na szavasz, Jonah, jó voltál azért. Hol van az a kereszt? Jó, ott. Most tuti, másodikra teszek 50-et, azt tuti szarrá ver. Na hol van? Azt mondja. Keresztútnál. Gyerünk. Jöhet a második ellenfél is.
Az első nem volt túl acélos. Hopp, meg is jöttünk, ott már várnak minket a kocsmában. Kocsmai virekedés lesz. Sziasztok! Jöjj! Look to me like a fierce-fisted fighter, just right for our tournament. It's your chance to slap around some yokels, win some coin for the pleasure. You in? Készen állok a harcra. És vele a kudarc. 35. Fölteszek mindent. One and all, hear this! Betting on the next brawl will begin in mere moments. The Witcher will face Smithy. He'll pound his gob like he pounds hot iron ingots. Úristen, ez milyen szőven. Na gyerünk! Hoppá, megütött! Hopp! Úristen, de erős vagy, Kovács! Ki is nyitottam neki az ajtót, hogy arra lehet takarodni. Na, add oda a pénzt, aztán csak megyek a harmadikra. Hagyj előtt. Csak nem a halt fogja nyelni, hanem a szomat. Na, nem beszélünk így. Gerált, hülye vagy Gerált megint veszek, ezt megszélem. Elkúrja itt a family friendly dolgokat. Na, menjünk, hol van? Itt van. Hát basszus, a közelében nincs semmi, nagyon jó. Hát akkor ide megyünk. Kell a paci, aztán megyünk is. Come on, Roach. Most azért valami óriási tét lesz. Ott a falu, már látom. Na. Megijedt egy szűklától a keszeg. Na, itt hol lesz a verekedés? Meg is van. Na, hol van a jegyző? Itt. Ussolja. Széjjevertem eddig is mindenkit. Then enter the lists, my friend. Oké. Készen állok. Ó, itt is csak 70-et. I'm ready. Let's fight. Good folk. Fish gulpers finally found a foe. Right here, right now, on the field of honor, he'll face none other than Geralt of Rivia, the Hammer! Ezt kitalálta ki. Azt a szoknyás pali. Na gyerünk. Spare me a minute before the fight, master. Please. Most tuti Cut of your mugs plain as day. What am I beside ye? I just want to live. These days, streams are bereft. No fish for me to gulp. And they's given a sack of flour to the winner. Show some pity. Take a fall for me. Haha, persze, faszt. Ez hülye. Not about to lose on purpose. If you want to win, you gotta beat me. Ezt kaptuk. Még sajnálom picit, de akkor inkább ott utána adok neki pénzt. De az, hogy most itt hagyjam magam megveretni. Nem lehet elvenni. Come on, come closer. Ki az altal lehet. Oh my god. Ez micsoda kombináció volt. Hoppá. Bocsász. Na, ennyi volt. De most, kedvesen én adnék neki pénzt. Yes, we might have known. The Witcher took Fish Gulper and fish plowed his gob.
Near warm my heart to see him renovate his Jó, jó head. pénzkereseti lehetőség. Time to face the sergeant, champion of these lands. You'll find him at Crow's Perch. Akkor ennek se lesz vége egyből. Szuper jó. Mi a baj, néni? What was that about? What's become of me in me elder years? Refused a roof over me head by a common churl. I was born a noble's daughter. My brother and I, we managed the manor for years. So mi történt? What happened to him? A caller came one day. A drifter, a hunter. It wasn't long before we fell in love and wed. We prepared to leave the manor. My brother, he took offence, refused to bid me farewell. Years on I returned, but found no sign of him. Folk claimed monsters had infested our home, come to nest there. Ezek a szörnyek. I could take care of those monsters for you. Bízél. You're a witcher, right? No ordinary man would be so eager. Don't fret. It's all the same to me, provided you're honest. The house is east of here. Take this key. Once you've driven off the beasts, look for a chest. Köszi. My treasure. Savings, really. They're yours. What'll that leave you with? A roof over my head is all I need. And if it comes to it, I've other heirlooms to sell. But I know you witchers don't work for free. I could never let you go without honest pay. Gods keep you. Kösz. Elmondta normális, és visszaállt sírni. Hát szegény. Ez kicsit fura. Na itt miket írnak ki? Tűzeg tüzelőnek és pakolásnak. A legjobb minőségű mocsári tűzeg el lehet tüzelni, de odaadhatod az oldalborlád... Mi? Kurva milyen szöveget. El lehet tüzelni, de odaadhatod az oldalbordádnak is, hogy kenje a képire. Olyan sima lesz tőle, mint egy hercegnőjé. Hát ez marketing szöveg. Jön a háború. Figyelmezzetek, múlt éjjel láttam a vadfalkát általvágtatni a menny boltozatján. Az égi jel, háború jön, a nyomában korság jár és nyomor. Fohászkodjatok hát az istenekhez, mert segedelmük nélkül mind elpusztulunk. Mili. Füves ember javallata. Jó emberek, ha annyira gyötör titeket az éhínség, hogy már semmi másra nem bírtok gondolni tőle, tépjetek friss mentalevelet és rágjátok meg alaposan. Az olaja enyhíti a gyomorfájdalmat és segít, hogy kibírjátok a következő étkezésig. Utóirat a sóska is megteszi. Mondjuk az elég szarul hangzik sajnos. Megbízás. Szörnyetek a temetőben. Hársföldj és környéke polgárai. Ha eszetekbe jutna, hogy elmenjetek a temetőbe, azonnal tegyetek le róla, mert valami gonosz vert ott anyát. Felforgatja a sírokat és más károkat okoz, mostanában pedig az emberekre vadászik, a Molnár fiát is elragadta. Ha van egy kis eszetek, elkerülitek a helyet, aki viszont elég bátor és rátermett, és megöli nekünk a szörnyeteket, annak az erőfeszítéseit megjutalmazzuk. Hát ez jött is. Megbízás. Az istenek tudják, mire. Jó emberek. Nemrég az erdőben sétáltam, és furcsa nyomokra bukkantam. Nem sikerült rájönnöm, mi hagyta őket, bár van már a hátam mögött néhány vadászat. Ismertek, nem szeretek feleslegesen vészt kiáltani, de nem hagy nyugodni a gondolat, hogy ez valami rosszat jelent, és jobban tesszük, ha vigyázunk. Ha valaki lát valamit, vagy felismeri a nyomokat, keressen meg, jutalomban részesül. Hársvölgy vadásza. Hát ezután is el fogunk majd menni. Na szuper. Viszont most valószínűleg majd azt az utolsó emberkét kéne leverni végre. Így van, az őrmestert. Ezt, hoppá, ja igen, ezt elolvastuk, meg ezt is. Jó, csak ezt bejöttünk. Jó. Viszont mielőtt elmegyünk meg agyonverni az őrmestert, azelőtt tartanék egy kicsi szünetet, egy ilyen 5-10 perc, és jövök vissza. Nem menjetek sehova, mert most már 3x7 évnyi balszerencse lenne, hát az nagyon sok. Szerintem nem jó ötlet, nem jó ötlet. Várjatok. Hamarost jövök vissza, aztán agyonverjük az őrmestert. Maradjatok addig.